I watched them out. Now I just need to do this. Marking location. Na. South. Tehát ez a Helldivers 2. Nekem ez a játék az nagyon tetszik. Tagging location. West. Szerintem gyönyörű. Nagyon szépen megcsinálták. Sending in an eagle. Hopp, így van. Akár ne. Nagyon szépen megcsinálták, hogy lőjük ezeket a bogarakat. Gyerünk! És mi? Ki kell robbantanunk most azt a bugholt. De a csávó ledobott egy nagy bombát. Hopp, és most. Jó, ez volt a mission. Tehát ki kellett. Okay. Na most ebben a játékban, hogy most játszik, az a jó, hogy ez a srác, ez Age van, ez azért ez level 60-as, tehát van tapasztalata, én level 20-as vagyok. A másik srác, aki meg itt van velünk level 4-es, tehát neki nem kell itt lennie. De gyakorlatilag ketten vagyunk. Gyakorlatilag ketten vagyunk, ugye 3 fő nehézségre. I have 2 charges on me. Can I please? 3 charges. Can I please have help? What is it? 3 charges. 4 charges. Okay, so who is speaking? Are you blue or orange? I'm blue. Okay, we're I eliminated myself on accident. Okay. I think okay. there are 3 charges where Just yeah. Just come where we are. Come where orange and green is. És az is nagyon tetszik benne, hogy lehet beszélgetni a többiekkel. És ezek itt vannak a bogarak, szerintem olyan jól megcsinálták őket, hogy ez a, nem is tudom, ezek a színek. Na mindegy, de azt csinálom most a játékban, ez level 5, ez viszonylag kihívás. De a level 5 az tulajdonképpen könnyebb, mint a level 3, mert a level 3-on ugye teljesen kezdők van. Itt meg legalább ez a srác ugye mit csinál. És akkor így ez miatt a level 5 az most nekem könnyebb, figyelj, le fog hívni egy lézer. Le, föl, jobbra. Ha nagyon sok a bogár, akkor lézer kell, ezt tanultam meg. De most nincs hasonlóan, hogy visszamegyek a shotimra és próbálom lőni a bogarakat. Nézd, milyen megcsinálták? Ott jön a bogár. Ott a másik. Úristen. És lehet tunkolni a bogarakat. Ez hihetetlen egyébként. Maga, nekem... Szerintem a játéknak a... Just come up here where we are. Come up here, yeah. Just follow orange. The highlighted orange one. Yeah, just follow orange, he's really good. Hello? Can you guys hear me? Yeah. So I was We gotta do this one first. Okay, Come yeah. over here, buddy. Yeah, so you seem to be really experienced, That one's grayed out. so we'll follow you. Okay, I loving Yeah. this game. Yeah, we gotta do this real quick. Yeah, okay, yeah, we'll follow you. We have Actually, some no, time. He's right. We gotta go over there. Okay. Okay. Let's just clear out this nest real quick. Yeah. Na, mint ahogy hallod, tehát ki kell takarítani a nestet. Mi az? Fészek? Itt van egy valami. És nézzétek meg, kemény szél fúj, alig tudunk menni ebbe a szélbe. Ez ennyit csinál ebbe a játékban. Ott így a Sandstorm in Progress. Tehát gyakorlatilag hiába futunk, le vagyunk lassulva. És akkor előhívom a mapot, nem tudom most mi várható. Előveszem a shotimat. Aztán tunkolom a bogarakat, ott a bogár. Igen. A csávó ledob egy centrigán, nagyon jó. Az majd lehozza gyakorlatilag nekünk. A csávó 2 centrivel játszik, azért mert tudja, hogy én meg a másik csác teljesen kezdők vagyunk. És inkább egy centri lőjön, mint hogy én. És igaza van. Mindjárt itt. Na. Ez egy nagy bogár. Úristen, már van lézerem. Megöltem. Na figyeljetek, van lézerem, de ezt kapjátok ki. Meleg bolygókon a lézer hamarabban túlmelegszik. És ha túlmelegszik, akkor 4 árammal mutatja jelent, hogy 4. Úristen, hát ez nagyon sok bogár. Úristen. A Sentry nem szabad belőni, mert agyonver. Tehát, ja igen, a legfontosabb szabályban a játékban, hogy van friendly fire mindenkinek, a bogaraknak is egymás között. Úristen, ez mi? Ez mi volt? De egyébként ezt hogy lehet túlélni? Tehát ezt nem jött, beleraktam ebbe a játékban már 20 órát, de ezt hogy élem túl? Hát...
Figyeljetek. Na és akkor most visszahívnak az űrhajóról. Itt balra fent láthatjátok, még 12-szer hallható meg. Basz meg, pont a bogarak kellős közepére hív vissza. Oh! Ez a shoti, ez nagyon jó egyébként, ami van. Ez direkt bogárlövő shoti. Az a neve, hogy Incendiary. Oh! És azt mondták, itt a többiek, hogy... Hol vannak a többiek? Azt mondták a többiek, hogy ezzel kell a bogarakat ülni, ezzel az Incendiary shotival. Hát... igazuk volt. Na, mi az, ami nagyon idegesítőbb a játékban, de a srácok azt mondták, hogy ez a játéknak a... Úristen, lézer, figyeljetek, figyelj, itt van. Ott van orbital lézer jobbra, le, fel, jobbra, le, oda kurom a lézert, azt oldja meg. Úristen, nézd meg a lézer, és mindent bedarál. Úristen, az összes bogarat bedarálja a lézer. Úristen, meghalt a... Jött egy negyedik srác ebbe a csatába, jó, csak remélem nem rontja el a játékunkat. De nem... nézd, tehát látjátok a lézer, hogy dolgozik? Itt mindenhol bogár volt, és csak szeri. Mint egy ilyen... Az mit csinál itt? Itt chillingel. Na és akkor nem mondom, a játéknak a lényeg, hogy jobbra fönt látjátok. A zöld 3/28, narancssárga 5/15, ugye 700R, az XP 130. Szóval most ezek közül a zöld és a narancssárga nagyon fontos. Tehát minél több zöldet és minél több narancssárgát kell összeszednünk, ha a másiket az relatív könnyen jön. De hogyha például van egy szar csapatod, akkor nem szedtek össze ezeket a dolgokat. És az ugye nem jó. Össze akarod szedni ezeket a 4/28, ugye természetesen fegyvereket lehet vele unlockolni, tehát különböző opciókat. Ez is olyan játék, hogy ilyen van ez a pay to win. Igen, ez tulajdonképpen egy pay to win, egy kicsit egy pay to win játék, mert én is amióta megvettem, már $25 raktam bele, azon felül kifizettem a $40. Tehát azt szokták most mondani, most Amerikában az új mondás, hogy eddig mindig az volt a dolog, hogy az új játékok az $50 kerülnek, most meg az új játékok $70 kerültek. És mondtam a srácnak, hogy hát én megvettem ezt az új játékot $40, és mondta, hogy ez nem létezik. Hát $40 nincs új játék. Hát nincs, hát még 25-öt beleraktam, mert kellett bennem borbondot, érted? Most én futok, én most futok. Hú, teljesen azt hittem, hogy valaki... Csak mentem előre, mint egy idióta, és azt hittem, hogy halott vagyok. Azt hittem, hogy valakit spektelek. Na, most egyelőre én azt gondolom, hogy nagyon jól állunk. Na most lézer, nincs lézer, de van lézer. Le, jobbra, le, fel, balra, elleroncsam. Itt a lézer, ez meg fog megtenni mindenkit. Ennek a másik szárság is kellett volna egy lézer. Tehát igen, minden fegyvernek cooldownja van. Úristen, ezt hogy éljük túl? Valahogy túlfogjuk, de nem tudom, hogy hogyan. Úristen, és hogyha valaki meghal, akkor eldobjuk a lootot. Akinél van most a loot és meghal, az eldobja. Most lehívjam el a sentryt, vagy jók vagyunk. Az is ugye megoldottuk. Látod, valahogy mindig megcsináljuk. Nem tudom, hogy hogyan, de mindig megcsináljuk. Az a lézer, az mondjuk kellett. Azt jól oda tettem, azt a lézert. Jó, most akkor itt valami szelepeket kell kinyitni, de nézzük meg. Nincs ilyen, hogy interakt? Egyébként... na gyerünk, lerakjuk egy sentryt? Nem. Na, interakt, ezt akartuk. És akkor mit tudom, jobbra, balra, jobbra, nem tudom. Elvileg zöldre változik? Ja, ez jó. Másik is jó. Mit lőnek? Azt is, jó. Látjátok? Már 16/7, 16 zöld. És 7 narancssárga, az nagyon jó, nagyon sok mindent fog tudni majd unlockolni. 8, úristen, az... Minek hívják azt az orange-et? Ez valami special credit. De nagyon király. 80 belül az különösen jó missionnek számít. Nézzük meg a tabbal hányra. 13 perc. Mondom a srácnak. Hey, oh, good job. Boys. Only 13 more minutes, okay? I want to finish this mission. This is really good. 13 more minutes. You have 13 more minutes to fuck around or do anything you want. Na, tehát megmondtam neki, hogy 13 percig van, azt sem 13 percig, amit akarjuk, de ezt a planétát el fogjuk hagyni. Mert ha nem hagyjuk el a planétát, akkor mit elveszítjük a lootot, meg mit tudom én, és az egész 40 perc, ez a semmiért volt. Ja, de én miért az W2? Én nekem a H1 felé kell mennem, a W2 az egy noob, a H1-et kell követnem, ahol a H1-ban oda megyek.
A H1 viszi az egész csapatot a vállán gyakorlatilag. És szerintem az összes loot nála van, tehát ő hogyha meghal, akkor bukjuk az összes lootot. Tehát gyakorlatilag én most személytestőr vagyok. De másik dolog, a saját centering, persze van friendly fire, ha bemegyek elé, akkor nagyon lő. Úristen, mi ez? Valami megint egy, ez ilyen bogár. Úristen, ilyen bogár földe. Úristen, na adjunk nekik. Úristen, mennyi bogár van, ez hihetetlen. Na majd mindjárt mondom, mi az, ami nagyon... Basszeg, out of ammo, ez mi? Oké. Gatling, jaj, ne, meg fog enni azok, útorodok tőled. Sentry! És ez az Ultimate Noob játék, basszeg, hogy ledobom a Sentryt és szaladok körülötte. Várjál, van egy másik fenyomat. És akkor megkérem a Sentryt, hogy basszeg, eszik a Sentryt, hát hogy lehet? Van gardogom, oké, na a gardog se rossz. A gardog az azt csinál, hogy fölém rak egy ilyen kis repülőbotot, és ez megöli a kicsi bogarakat. Most ez, amit csinálok, az, hogy nem lövök, csak futok, mint egy idiót, az az Ultimate Noob kategória. Tehát én a csapatot ezt most semmennyivel nem sőtem. Úristen, milyen tehát ezt hogy gondolták? Na most van egy gardogom, annyit tudok csinálni, hogy futok. Annyit tudok csinálni, hogy futok és imádkozok. És hogy nehogy vigyek semmilyen lootot, mert megölnek, ha én itt hagyom. Good job, boys. Kis pettal kell erre a misszióra, mert ez most nagyon jól sikerült eddig. Nekem a kell követni. Hol van a H1? What is that? A H1, hol van a H1, bazd meg? Ott van. Ahova, oda megyek. Amit ő csinál, az... Basszeg, nincs ammom. Hey guys, I need ammo, boys. És basszeg, ammó nélkül rájön ennyi bogár, hát szopatnak. Ezt hogy gondolták? Na, behívtak újra az űrhajóból. Itt balra fent látjátok, még 9-szer tudunk meghalni. Guys, let's do this mission, okay? Oké, nem van a Sentry, Ultimate Noob, lehozza helyettünk van, nekem is mennyi a cooldown, ja, várjám. Még 3 perc, nem, még 1 perc a setting, és a kedvencem még a lézerig még 3 perc. Úristen! Hogy fog kivinni 3 percet a lézer nélkül? Na másik ez a játék az olyan, hogy kurva sokat kell benne futni, és megnéztem egy YouTube videót, és azt javasolják, hogy Úristen, itt birobban. Azt javasolják, hogy a shiftet, ami ugye a futás... What the direction, guys? What is it, man? What's up? Ez mit akar mondani a srác? Megint meg fog halni, ezt nem lehet... Lézer, várjál! Sentry! Nem, semmi nincs. Outpost, tehát, és közben lehozza a csávot, tehát nem csak a botokat lövi, hanem ezt a nestet is kirobbantja valahogy. Nem tudom, hogy robbantják itt, azt kell csinálni, ki kell, és akkor... Outpost destroyed, úristen. Na nézzük, amerre ő megy, arra megyek, megnézzük, hogy mennyi már hátra a mission, mert ha az idő lejár, akkor hogyha lejár az idő, hol van? Baszki, itt szopat, itt körbefutunk a... Alright boys, are you ready to leave? Itt nem tudom, mit kell csinálni, várj, itt vannak ilyen missionök, de elvileg... Nem, Quick reaction. Úristen, még nem fél. Guys, we need to do the mission. Guys, everybody, we have 9 more minutes. We gotta do the mission. Figyeljetek, hogy ha nem fejezzük be a mission, az ott van. Látjátok jobbra. Mission's nearly done. Good job, man. Hú, majdnem egy harc. Akkor a lényeg az, hogy elmondom, hogy mi a következő feladat. Ott írja, hogy fönt, jobbra fönt, hogy extraction available. Ez azt jelenti, hogy befejeztük a missiont. Úristen, mennyi bogár! Befejeztük a mission. Úristen! Megszenti már megint. Supply-on van ám. Föl jobbra. Én reloadolok, basszak. Milyen bogarat küld ránk az éjjel? Ez mi? És nekem van egy uzim. Van valami... Sentry! Föl, jobbra, balra! Sentry! Basszatok meg! Az Ultimate Noob, hát nincsen. Ammo nincs a fegyverem, velem, hogy a bogarakat lehozzam. Hogy? Na most, várjál, reload, mindjárt mondtam, hogy mi a játék. I try to have everything
Ez a francia srác mit akar? Nézd meg, és a Sentry lehozza az Ultimate Noob. Hát annyiban, hogyha bejövök a Sentry, meghalok. Tehát ennyit kell IQ. Köszi Sentry. Szóval ezeket a izéket, ezeket a pontokat, azt a zöldet, illetve a narancssárgát, megint bogár, meg honnan jön ennyi bogár? Úristen! Nekem nagyon jó meccset, de tök jól néznek. Na és hogyha látjátok azt a páncél jelet, az azt jelenti, hogy nem sebzett. Tehát inkább legjobb innen hagyni és elfut. De honnan jönnek ilyen bogarak? Ez egy amatőr csapat, amilyen egy amatőr csapat. Hát most miért küld ránk a számítógép egy ilyen? Úristen, ez nem lehet túl... De egyébként valahogy mindenki túléli, én nem is értem. Ez hogy van életben ez egy sávó? Ja, tudom melyik fegyója van, ja igen, az izé. Hát az nem rossz mondjuk. Izé van neki. Az autókenonja van. Na jó, akkor nézzük meg. A térképen onnan kell menni, ahol látjátok azt jobbra fent a következő mission, egy fölfelé mutató nyíl, ilyen narancssárga hexam, oda kell menni a térképen, és itt vagyunk. Ide fog jönni az űrhajó, berakom a számot, come on! Interact! Na, ja várjál, meg volt nyitva a térkép, és nem tudtam, hogy úristen, ez is milyen noob vagyok. Föl, jobbra, le, föl, és megcsináltuk 2 perc, itt a bogár, és most fog jönni ránk egy horda 2 percig, úristen. Na, ha most, és nézd meg, mennyi lézer, ha meg is halok, jön a lézer. Nem érdekel, ha halálra esznek, föl, egyetek halálra, basz meg, de a lézer jön. Ez hogy gondolta a szervező? Ezt hogy? Hogy ennyi bogarat küld ránk level 5-ön? Hát mi van itt level 10? Ha innen kimegyünk ezzel a 16-8-szal, én nem is tudom, mit csinálok. Hát esélyem nincsen. Hát esélyem nincsen, csak imádkozok, hogy a csávó az egyetlen gyerek, aki tudja, mit csinál, az lehozza nekünk. És behívnak, de minek? Hát nem lesz semmi. Aj. Hol az a hajó? Csak azt csak, hogy itt hagyjanak. És halljátok, Ode to the Democracy, tehát ez egy elképesztően cheesy játék. De, és ezt hogy gondolták? De a többiek hogy vannak életben? Hogy vannak életben a többiek? Ők mit csinálnak? Én is azt tudom, semmit ők csinálnak. És nézzek, és ha nem megyünk, ide fölmegyek, ide jövök tetőre, bassz meg. Itt nem tudnak elkapni ezek a szemetek. Bassz meg. Na mi van? Kinek van a lézer? Sentry! Föl! Jobbra-balra! Hova dobom a Sentryt? Valahova középre! Aztán One minute, még 1 perc és 30 másodpercig kell itt túlélnünk, de hogyan? Ezt hogy fogjuk túlélni még másfél percig? Ez milyen fegyver? Lézerkenem, na jó, jöhet. De hogyan? Nem vagyunk, van egy shotgun, jó? Oké, jön még egy Sentry, jó? Csak valahogy menjünk el, legyen meg a 16 zöld, 8 orange. Úristen, ez elég jól sikerült. One minute, boys. 1 minute, boys. One minute, boys. Okay. Are you okay with that, boys? Supplies. We have put 2 big sentinel, it's safe. Yes, exactly. Basszeg, ez a François ez megmondta, hogy ki kell mennünk ezzel az űrhajóval biztonságban. We need to leave the port safe. És igaza van. De most valahogy nem jönne a horda, de valami megívjuk, milyen bogárja. Úristen, megszemtia. Igen, ezt nem, a reload, nem lehet bármikor reloadolni ebben a játékban, ez kegyetlen. Nézd meg! Ott egy másik bogár. Fél percet, engedjen már ki a játék. T-10 seconds. 10. Van gránátom egyébként. És van friendly fel, tehát nem szabad senkit megölni, nagyon kell vigyázni. Meg akarok lenni a sávba, lehet. Várják, van ilyen, valamilyen. Nézd meg itt mit trollkodik. Nézd meg. Ez direkt lehet, ezt meg lehet venni, ezt a skillt, hogy ott... nem tudom, minek hívjam ezt. Oké, hol van a hajó? Hol a hajó? Nem akarok itt maradni. Ja, itt van. Nem akarok itt, haza akarok menni. Ide mindenki bejönne belé, és visszavisz minket az űrhajóra. És lesz tűzi játék. Megcsináltuk. Tehát ettől nagyon izgalmas az a level 5. Tehát én nem vagyok level 5-ön, de
De a level 3 az sokkal az nehezebb, mert senki nem tudja, mit csinál. Itt meg legalább ketten tudják, mit csinálnak, én meg azt tudok asszisztálni, úgyhogy hát így. Na nézzük, mi a loot. Fú. Oké, az R az nem számít, az könnyen, az XP az nem rossz, ugye level up. Ó, 4 csillagos mission, úristen, ezek megcsináltak mindent. GG, hát igen. GG man, outstanding patriotism. Úristen, ez nagyon sok gold, ez 18 gold. Úristen. Az nagyon jó. Oké, tehát egy 10-es skálám, hányas az a játék? Hát, először azt mondtam, hogy 7-es. Amikor megvettem, azt mondtam, hogy ez 7/10. Amikor megvettem, azt mondtam, hogy ez egy 7/10. Egy hét után azt mondtam, hogy ez egy 7.5/10. És most a második hét után pedig azt mondom, hogy ez egy 8/10-es játék. Nem rossz. Nem rossz itt. Tehát, ha összen egy csapat jó dinamikája, van egyébként sokkal unalmasabb, mert a csapat dinamikája az, hogy lejönnek ilyen level 100-asok erre a szintre, és azt se tudod, hogy mi történik, csak szaladgálsz, és ki van írva, hogy Objective Complete. Tehát ennél például az a mostani az érdekesebb volt. Jött az a csomó bogár, és lőttük. És én pont ezt akartam, ezért fizettem $40, hogy én ezt a filmet azt láttam talán még ráadásul moziban. Általános iskolás voltam, és egy ikonikus film volt, azt mindenki nézte. Megszüntette, tehát nem játszunk tovább ezzel a srácokkal, de mindegy. Remélek még egyszer jött, és azt meglátjuk, hogy mit dob ki. Ez most ez érdekes volt ez a mostani, de... Tehát mit akarok mondani? Nem tudom, hogy hol voltam. Menjünk még egyet, ja igen, mutatom, hogy mire tudom költeni. A mostani lootot azt mutatom, hogy mire tudom költeni. És szerintem már tudom is, hogy mit fog megvenni. Érted, nézzétek? Elmegyünk. És van egy ilyen ship, na ez van a ship module, és nézzétek meg, itt például van egy ilyen, hogy 80 zöldért, és ugye emlékeztek, 40 orangeért, na mit kapok, van rá pénzem, mit kapok? Azt írja, hogy decrease the support weapon stratagem cooldown time. Hát ez nekem nem kell, ez nem olyan hasznos, hát ha meghalok, felveszem a fegyómat. Ez mi? Reduces... ez nem rossz. Reduces damage fallout. Az azt jelenti, hogy dobok egy jó nagy bombát, akkor kevésbé sebzem a társaimat szerintem. Na jó, mennyibe kerül egy 100-as? És nem kéne 2 orange-ot. Na nézzük, ez micsoda. Autora, ez mi? Eagle. 80 zöld és 40 orange. Reduces Eagle Rearm. Az mit jelent? Hogy az Eagle strike-ok 20 cooldown-ja 20-szal. Hát ja, az nem rossz, én nem vagyok ilyen nagy bombadobáló, én izét fogok választani. Ez se rossz egyébként, tehát mennyibe kerül ez? Nem is tudja, ezt már megvettem. Increases minimap ping radius. Na, ez mondjuk érdekes. Minimap ping radius. Megvegyük? Vegyük meg ezt. Vegyük meg ezt, hogy a másik, hogy a Sentry Gun. A másik az a All Sentry Guns launch immediately, de várjál, van egy másik. Increases the health of Sentry stratagem. Ugye van egy másik. Szerintem meg van egy olyan, hogy Sentry stratagem. Na melyiket válasszam? Megvegyem ezt. Ráadásul ez van az a Bordeaux, az meg aztán a super credit, az már az csak minimum level 6-on van. Elmegyek level 6-ra ezután, megnézzük mi van a level 6-on. Tehát, hogyha a level 6-on, na ezért hívják ezt a játékot Helldivers-nek, pontosan ezért hívják, azt mindjárt meg fogjátok látni valószínűleg level 6-on, de ha gondoljátok, leugorhatunk level 10-re is, és akkor meglátjuk, hogy mi az igazi pokol. Leugorjunk level 10-re? Ugorjunk le level 10-re. Ne, ugorjunk le, vagy level 6-ra menjünk. Nézzük meg, hogy mi van level 6-on, és utána menjünk level 10-re is. Na. Menjünk le level 6-ra, mert ott már beugorhatunk a pokolba, tehát ez már level 5 és már majdnem pokol volt, mert minden bogár volt. De hogy valahogy lehoztuk be, volt egy sáv, azt hiszem level 59-os volt. De én level 21-es vagyok, az én levelem az egy 4-es. Nekem, vagy inkább 3-as. Level 5-ön voltunk, na hát akkor 6. 6 quick pay,
imádkozunk, azt fogjuk nézni, hogy mekkora a többieknek a level. Szerencsére van mondjuk legalább egy 100 fölött, level 122, és akkor lehozza. Szóval ugye ki fog derülni. Ha nincs szerencség, akkor a level 19-es noobokkal, mint én. És akkor majd pontosan meglátjátok, hogy mitől nevezik azt játékot Helldiversnek, mert akkor az maga lesz a pokol. Na nézzük. Úristen, nézzük a számokat. Level 10, oké. Úristen, 41-68. 41-68, oké. Level 10-es az ugye bukó. 41-68, hát pokol lesz. Na, úristen, véletlenben raktam, de azt nem tudom visszavonni. Oké, mindenképp a gardag. Hát Sentry, az csinálja magától, meg kell nekem a lézer. Nem a spare. Nem, van egy lézer. Melyik az? Az meg. Nem, ez az. Orbital lézer, ez a legfontosabb, az orbital lézer. Oké. Ez nagyon, ez hell lesz, ez úristen, ez az lesz, hogy azért Allied Soldier left the game. Leugrunk, szó szerint leugrunk a pokolba, ezért nevezik ezt a játékot Helldiversnek, ezt most fogjátok meglátni. Úr, ez 10-es pokol, azt el sem tudom képzelni, hogy mi van. Úristen, ez level 6. Most jöttem a level 5-ről, azért mert lehozta egy sávot. Na nézzük, hívjuk le, amink van. Mik van? Semmi. Objective micsoda van most? Jó. Bízom a shotimba. Unavailable. Miért nincs izém? Mik ez? Ezek madarak? De nem jól megcsinálták ezt a játékot. De szerintem gyönyörű lett. Tehát, ha valaki bogarat akart lőni, akkor szerintem ez nagyon jó. Én ezt grafikában, meg élményben, én ezt kaptam. De nézzük, hogy állnak a srácok, ugye level 6-on vagyunk, lehet, hogy ez már a mission vége. Ja, ez persze a mission végébe ugrottam bele. Na jó, oké. 5 zöld, 5 orange, 2 speciális, meg 1600 sében rubelnek. Legyen rubel. 1600 rubel. Tehát 1600 rubel, ez ugye a fegyverre kell, de az már majdnem mindent unlockoltam. Mert ez jelenleg tehát és akkor jön a pickup, jó? Ezt megcsináltuk ezt a level 6-ot. Tehát most hivatalosan megcsináltam egy level 6-ot. Azért, mert beugrottam a legvégére. Tehát ilyen mázlim volt. És lehet, hogy tudok menni ezáltal a level 7-re. Beugorjak majd a level 10-re. De azt nem. Majd level 6 után megnézzük, mi a level 6-on. És ezért nevezik ezt a játékot Helldive. Tényleg a pokolba ugrasz be. Na most ki fog derülni, hogy hányan hagyják el a hajót. Az olyan baj játék, hogyha elhagyják a hajót, akkor vissza tudok menni bármikor játszani level 6-ot. Tehát akármi van, én level 6-ot fogok játszani, legalább egyet. És utána már megnézzük, hogy mi van a level 10. Illetve, hogyha megcsináljuk a level 6-ot, akkor menjünk level 7-re. Tehát, ha elbukjuk level 6-ot, akkor megyek level 10-re, csak beugrunk oda a pokolba egy perc, aztán körbenézünk. Az esélytelenek nyugalmával. Úristen. Úristen, várjátok, mennyi medál kaptunk? 5-öt? Az jó, az egy elég jó loot. Az 5 aranymedál, 8 zöld. Fú, ezt nagyon jól megcsinálták. 68-as és 42-es. Igen, tehát olyan 10-esével, tehát én most ugye mivel level 22, akkor level 2-es vagyok. Level 68, az level 6-os. Tehát kezdő vagyok én nagyon ebben. És tűziját! Úristen! Egyébként ez szándékosan ilyen cheesy, azért mert a film is ilyen cheesy volt, és a játékfejlesztők direkt ilyenre csinálták ezt. Ezt akarja hinni a community. Itt, és akkor itt vannak ezek az emberek, Let's go! Let's go boys, you guys wanna do another one? Let's do it man, we got a good team! Na most, hogyha most miattam nem hoz... ez az érdekes, hogy ready for another mission, Helldiver. Tehát itt ilyen atya úristenket nézzek ezekre, olyan cheese, hogy hihetetlen. Na, megnézzük, hogy velem le tudják-e hozni a level 6-ot. Szerintem... Na nézzük, hát elneron. De mit... Jó, tudom mi lesz. Oké. Tudom mit fogunk. Most azt történik a tér... Oké, egy valaki kilépett. A 42-es kilépett. Jaj, ez nem jó. Na, ebből pokol lesz. Most kiválaszt egy területet, ahol biztonságban lesz. Itt a map, én itt benne, de az A1 ugye a kapitányos. És oda fog minket ledobni, nagyon jó. Ahol nagyjából biztonságban vagyunk.
nincs enemy. Na nézzük, és akkor mi fog kelleni nekem? Oké. Autocannon, igen. Úristen, nem hiszem, hogy felveszem az autocannon. Gardog, oké. Hát a Sentry, ugye noobok fegyvere, és hát a lézer, igen. Ez az abszolút level 2 setup. Tehát ez, ebben a játékban ez az ultimate level 2 setup. Van egy Sentry, aki majd hátra lehozza helyettem, egy lézer lehozza helyettem, a Gardog lehozza, gyakorlatilag mindenkinek le kell hozni a helyettem. Én nem tudok ennyi helyre lőni egyedül. De most örülök az autocannonnak, mert azzal lehet nagyokat lőni. It's Britney, bitch. How's it going, guys? How you guys doing? It's Britney, hello. How's it going? Are you guys having fun? I feel like we need a level 50. Can somebody do an SOS? Ebben a játékban lehet hívni SOS, tehát valaki meghallja, hogy SOS, akkor beugrik el segíti nekünk. Ezt nem kitálom, ez komoly. We need a level 50, boys. Tehát ugye én nem tudom mit csinálok, tehát azt, oké, lehívom a gardogomat természetesen föl, le, balra, föl. Oké, a gardog az első, mert az lő magától. Ne, már jönnek a borak, már most, basszeg, én le sem dobtam a izémat. A supportot, de miért küldenek meg ennyi, ez hogy van, titán, szopatnak. És most, de ez, hát ettől hell ez a játék, de basszeg jön rám a Bile titán. Azt úgy hívják, hogy Bile, berakom a izét, az infuziót, igen, látjátok bent a hílem, és futás van, aztán hát valami lesz. Ja, nem, lézer, de nem, lézer, orbital lézer, jobbra, le, föl, jobbra, le. Lézer! Basszeg, nem! Ha megdöglök és a lézert el kell dobnom! El kell dobnod a lézert! Basszeg! Eldobta a lézert! Ah! Basszeg, üti a pályatitán! Ez volt az egyetlen esélyünk! Ah! Basszeg, sikerült eldobni! Heal! Ah, úristen! Hát ha ez nem a pokol, akkor mi? Úristen! Úristen, you guys wanna go get that Shrieker nest? Yeah! Valószínűleg menjünk a Shrieker nestet, ez maga a pokol, hát... Nincs... Úristen, hát ez nem... Ez hogy gondolta? Sentry time, le, föl, jobbra-balra... Sentry, hol vettok, társadalmi? Itt egy Sentry a semmi közepére, bassz meg! Hát, ha lehozza, akkor behozza. Basszeg, nincs ammol már megint. Basszeg, ott az ammol földön, de a bogár is, basszeg, nincs ammol bogár nélkül. Please. Reload, can I reload? Reload. Mi a Zample? A Zample az nagyon értékes, hogyha meghalok vele, az nagyon ciki. Oké, de reloadoltam, bazd meg az Incendiary shotgunomra. Azt mondják, hogy ez a legjobb, de ezt a mission, ha ezt lehozzuk, én nem tudom mit csinálok. Itt vagyok ebbe a pokolba, nem tudom mit csinálok, próbálok azt csinálni, itt a térkép, várjál? Nem tudom mit csinálok. Úristen, ha van kellett, hogy próbáltok ezt játékot, ez tényleg a pokol, tehát leugrottunk a pokolba. Hát innen, hogy megyünk innen haza, azt nem tudom. Tehát innen hogy megyek haza a családomhoz, azt nem tudom. Úristen. Mennyivel egyszerűbb egy irodába dolgozni. Na. Olyan. Úristen, én csak megyek, de nem tudom mi. Van Sentry, várjál. Ezt nem lehet túlélni. Hát nem. Hogy élem ezt? Sentry, autocannont vettem, én hülye, jó, mindegy, akkor jöjjön az autocannon, bazzeg. Ne, föl. Egy autocannon, az nem lenne rossz. De ennyi, tehát ez tényleg ennyi bogár mindenhol, úristen. És a csávok valahogy élnek, tehát nem tudom, hogy hogyan. Nem tudom, hogy... És most nagyon kell vigyázni, mert az autó... Úristen! Sosem, tehát hála Istennek ennek az Incendiary shotgunnak. De
ez a szerencsén, ez az inszindeni shotgun, de ez is... De ezt akartam volna, hogy írni kell a szerkesztőnek nekem, hogy nem lehet bármikor reloadolni. Tehát nézzétek a táramban, mint hogyha egy ilyen... Mennyire van tele a csapvíz. Bogár, megint minden repül, ugrik. Rohadjon meg, de utálom őket. Úristen. És most hogy élem ezt túl? A fejlesztőktől kérdezem, hogy élem ezt túl? Ja, várjál, van izém. Most használjak mindenre izét autocanont. De basszak, hát ne, ezt nem lehet csinálni. Ezt hogy gondolták? Ez meg mi? Ez mi? Ez most komoly? Ez most... Inszindeni basszátok meg, tessék, azt mondták, ezt kell nektek. De túl sok, tehát megint, most menet közben le kell hívni egy supply-t. Supply, nem tudok még egy 20-ig. De hogy érem ezt túl? 3-as. Autocannon. Megint valami... Tudjátok, itt ilyenkor az a legjobb, ami történtett velem, mert izé a srácok majd újra húztak ott, ahol ők vannak. Nem, ez a pokol, nem kell nekem ezt izé. Jön az amit ott látok, az a Balti. Tehát hogy ez a csapat, hogy fogja megölni a Balti? Tehát nézzük meg a mi ez? Gránát? Vissza, bocsákba pont ott hozott vissza, ahova estem. Az úristen, itt nézzétek! Mit? Várjál? 3-as, 4-es? Igen, a lézer kell! Lézer! Nem, sentry! Jó, nincs! Jobbra, balra! Futok! Igen! Dob le a sentry! Tudok még futni? Hol van a Ja, a lézer be! Úristen, valaki be tudod dobni lézert! Úristen! Na most nem fussak be a saját sentrybe, akkor megöl! Úristen! Ne szoppan! Ne, hát mindenhol a bogár! Ezt nem hiszem el! A sentry engem fog agyonlőni a saját sentrym. Ott a saját sentry. Úristen! De valahogy mindig túléljük, de hogyan? Nem tudom, tényleg... Én nagyon remélem, hogy ez a csapat megcsinálja, megérdemelnék szerintem. De most supply van, igen. Föl. Jobbra, nekem kell a supply. Ha arra megyünk, arra dobom. Úristen. Én már ezek a madarakkal nem is foglalkozom. Ide jön a supply, fontos, hogy ne csapjon nagyon. Supply boys, supply. Senkinek nem kell. Jó, akkor... Istenem. Mit kell csinálnunk egyáltalán? Én nem tudom, ez a maga a pokol. És még van, azt mondja, hogy 33 percig. És itt... Gondolták ezt, most mi lesz? Bárhol, úristen. Valaki dobott egy orbitál lézert, jaj de jó. Nem, az enyém. Jó. Jobbra le, föl, jobbra le. Hol vagytok, fiúk? Hol vagytok? Hol vannak? Azt nagyon lemaradtam. Most van nálam egy lézer, de ezt nem szabad elvesztegetni. Nézzek, ezek nem bántanak. Bántanak? Nem. Kötszom! Tehát ez nagyon cheesy. De szándékosan. Back Tunnel Bridge. És valahogy ez a csapat, ezt nem tudom hogyan, de megcsinálja a titánt. Na. Orbital Strike. Ha bogár nem lát, nem gond. Tehát itt többnyire futok a bogár elől. De menj innen, ezt nem lehet túlélni. Hogy fogom ezt túl? HP, oké. Sorry Laura. De ezt hogy gondolták a szerkesztők? Hogy ezt túlélem? Gránát! X, még élek! Úristen! Ezt hogy éltem túl? Ezt nem tudom. De én futnék innen, menni akarok innen. Megint. Minden. Nekem kell visszahívnom őket, ne szívassatok már. Föl, le, jobbra, le, föl. Tessék, ide tudok visszahívni, tetszik, nem tetszik. Úristen. Persze, secondary. Uzival kell. Meg reinforcement, nem tudom, elmentek a srácok. Lehet, hogy nem, itt vannak még, nem abban senki. De Uzim, tudok reloadolni, úristen.
Calling in a hellbomb, az mi lesz? Segít, nem segít? Menjünk, úristen, ezek a madarak. Ez... Bogár, megint mindenhol bogár. Takarodjatok a rohadt anyátokat. Úristen. Úristen. És megint ránk ütik a Bile Titan. Na nézzük, hogy van autokanonom. Még a gardot is föl kéne vennem a gardogom. Hova lettek az én gardogom? A gardog az repül fölöttem és lövi magától az éléneket. Srácok, valamit csináljunk már. Guys, objective. Can you please shut the fuck up? Basszeg, de már kaptam. Oké. Hát ezt most jól megkaptam. Na, le kell vennem a térképen. Megint. Megnézd meg. Szempont, lézer, ja. Jobbra, le, föl. Lézer, fuck off. You're welcome. You're welcome, guys. Yeah, you suck. You're welcome. I dropped the laser. Oh, you got the laser, is he? Yeah, it's really good. Egy kis kreditet halászok most. De ezt hogy éljük túl. Ez egy csávon mondta, hogy shut the fuck up. Én pedig szóltam. Hogy itt van egy objektív, van rá még. Nézd, emlékszem, hogy mondtam a számokat a zöldről és az orancsról, meg a liláról, na. Megint takarodj, 0.0 minden, semmit nem vettünk fel, semmit nem csináltunk meg. Be kéne mondanom, ez mennyire szivatás már, out of steam supply. Nem, resupply, még ott a steam, az összeset, amit adom be magamnak. Morra nem tényleg. Úristen, ez most nagyon kell a steam, mert ezek a madarak, ezek... Úristen. Incendiary in action. Boys, we need to do objective. Trollkodok. Nem. Boy, we need to have fun. That's true. Igaza van. Yeah, actually you're right. Igaza van. Ez nem az objective-ről szól, hanem hogy élvezzük-e. Hoppá, rám teleportált, és ebbe halok bele. Ebbe haltam bele, hogy pont oda teleportáltam, ahol én voltam. Hova? Én is rá teleportálom aztán. Szándékosan maga. Akkor egy troll. Na. Mik vannak? Min van? Gardog. Le, föl. Balra, föl, jobbra, le. Up, itt a gardog. Igen, ledobom. A gardog az nagyon jó, az lövi magától. Ezt az objektív, ezt nem fogjuk megcsinálni, ez biztos. Ennek vége. De nehogy elvegye már. Ne. Ez a gardog, jó. Na ez már egy óra. Sentry, oké, jó. Mehetünk. Oké. Nem tudom, mi történik jelenleg. Tehát nézzük a térképet. Itt vagyunk, csak küzdünk a robotok, vagyis hát a bogarakkal. Minden egyes perc, ugye szorul az idő, de a cooldown meg csökkent, tehát jönnek vissza a fegyver, de valamilyen szinten azért az objektívet kell csinálni. Alright boys, what are we doing? Ne bántsanak, most tényleg mert... Let's just head to the objective, and if we got time, we can go back down. Okay. I'm just we have 26 more minutes. I'm just minding the time. That's all. Elmagyaráztam nekik, hogy srácok, én csak az idő. Incendiary. Nem tudom, mit tudsz, de segíts. Careful, basszeg. Hogy tehát egy 38 éves férfinak Amerikában ilyen a szombat estén, ez hihetetlen. Még 1950-ben mondjuk olajvállalkozó, ilyen sok kilóimben, ott tudod, ilyen vállalatot vezetsz, nem, én izét lövök. Bogarakat. Én nem vesztek semmilyen vállalatot. Nem vagyok egy jockey. Na. Egyelőre ez a bug breach, laser, sentry, whatever, amiről...
Bugwitch az azt mondja, hogy jön a bogár gyakorlatilag, de most nem látom. De ha nagyon jön, akkor ledobom a szendit, azt hozzá le nekünk. De hogy vagyunk életben, azt én nem tudom. Arra nincs. Nincs magyarázat. Hogy hogyan... nem tudom mi az objective, várjál? Nuke Nursery Chamber, Nuke Nursery... De hogyan? 2 Nuke Nursery Chamber és se a közelében nem vagyunk ennek a chambernek. hogy fogjuk ezt megcsinálni? Hát ez a level 6. Ettől Helldive. Mennyi bogarat raknak ebbe a játékot? Jézusom, és Sentry le, föl, jobbra-balra. Sentry... requesting Sentry, ki mondta? You're welcome, boys. Nem menjetek elé. A Sentry-sen áll fölébe, a Sentry nem tud sebezni, de ez a srác az okos. Ez ennyi a game. Basszeg. Itt a Sentry-t upgrade-elnem kell. Én egyelőre, én azon a szinten vagyok, én a Sentry-vel tudok hozzájárulni a csapatokhoz. Ez elég noob. Elég noob. Ha most mögém kell egy alien, akkor a Sentry engem nagyon lő. Tehát most mögém bele egy alien, akkor a Sentry gondolkodás nélkül nagyon lő. Akartok egyet játszani? Nézzük meg. Most csak itt állok. És csak várom, hogy nem lőjön a saját Sentrym. Ajaj. Ajaj. Hát meglátjuk, ilyenkor imádkozni lehet csak. Ha mögém körül egy érn, akkor a Sentry engem nagyon lő. Ajaj. Na, izgi? Kísérjük a sorsot. Úristen. Agyon fog lőni a Sentry, vagy nem? Oké. Most nőttek az esélyeim. Outpost clear, az azt jelenti, hogy megtalálták a leszet és kirobbantották, kigránátozták. Na jó, outpost, akkor nem kell szeretik a tovább játszani, lehozták a többiek, úgyhogy segítsük azok, tehát továbbra is. Jobbra fel, Nuke Nursery Chamber, térképen az a jel, az a közelében nem vagyunk. Hopp, megint lőnek a lézert, semmire, jó? Hogy áll az én lézerem? Az én lézerem... ja, nincs lézerem, várjál! De van még, mindjárt 3 másodperc is kész, jó. 3 másodperc is van lézerem, de azt nagyon meg kell gondolni ezt a lézert. Úristen, ezeket a bugpostokat kell kirobbantani, és senkinek nincs nagy robbanógránát. Nekem sincs, úristen, le kell menni, és be kell dobni, basszeg. Úristen, ez Suicide Mission, kamikáz, nekem a manuálisan kell bedobni a gránátot. Úristen, ez kamikáz, úristen, ezt nem lehet túlélni. És jön, hát persze, hogy jön. De akkor is be kell dobnom az életem árán is. Ki kell robbantani, ez a mission. A gardog lő. Mennyi bog... Úristen! Úristen, honnan jön ennyi bogár? Stem up, health up. Úristen, lézer van? Van. Lézer, van lézer. Just a second, boys. Boys. Laser boys. Mi lennék ez a lézer nélkül? Ezt most bemondtam neki mikrofonban, mi lennék a lézer nélkül. Na mindegy. Kétszer! Úristen! És mennyi a lézer kódnámja? 5 perc. Az is. 5 perc. Hopp. Yeah. Mi? Jaj, out of ammo, of course. Uzival, nem? Hogy lövöm Uzival? Van resupply? Nincs. Van Uzim. Nem tudom mit csinálni. Jön egy rohadt nagy bogár, és nekem egy Uzim. Hát most úristen, de milyen szépen megcsinálták ezt a játékot. De teljesen az ember elhiszi, hogy itt van a Marson, ebben az idegen bolygón, és itt lövöd ezeket a térfoglalókat. Ezeket a primitív térfoglalókat, ennyit hoztak ki a planétából. What do you mean? És ez maga a pokol. Alright boys, objective. Trollkodok, bazzánk, mert be akarom fejezni. De nézd meg, ekkora bogár, és nézd meg, van még... Guys, I need ammo. Tehát bízom ebbe a izémba, ez a Sentry-gánom fölöttem, ez lő helyettem gyakorlatilag, van egy kis uzim. Úristen. Ez valami... mi ez? Mik van? Úr, nézd meg, ez jön szembe velem! Há, Isten, min van? Autocannon. Az jó. Le, jobbra, le, föl, le! Az anyátok, az jó, az kell, az please.
Ezt rontottam el, de mindegy, a Sentryt kellett volna, mindegy. Jó lesz ez is. Puta, como se puso, ha? Nem tudom mit mond a srác, oké. Fel kell venni a tatyót ismerni, valószínűleg. Oké, nem tudom mi történik, nagyon nagy a köd. És ezzel a felgyóval nagyon kell vigyázni. Úristen! De nincs más! 3-as. Nagyon kell vigyázni, mert az önsebzése hatalmas, de kirobbantja az ilyen nagy bogarakat. Ezért hívtam le. És minden egyes kidőtt nagybagár egy új cooldown. Na és srácok, figyeljetek, most nem tudok reloadolni, mert egy magazinom van, ez utolsó magazin, tehát ha kilősz a tárból egyet... Ne! Itt van, itt a srác, de megnyugodtam itt a srác mellettem. Nem akarok egyedül lenni nem akarok egyedül lenni ezekkel a bogarakkal, nézd meg! És nem tudok bármikor reloadolni. Úr, és nem tudok mozogni reload közben. Mi? Reloadolt? Igen. Hát akkor... get some! Stand up! Freedom never sleeps! Ez hogy? Hát nem lehetett volna jobban cheesy-re csinálni. Úristen! De most mi azért harcolunk, mert a Super Earth-en, tehát gyakorlatilag ez Uzi, anyányám, ez kicsi, ez... Rohagy meg! Tehát mi, hogy ti jött a Földön, tehát most mi emberek a Földön, azért, hogy úgy éljünk, ahogy, ezt kell csinálni a katonáknak. Tehát a hadsereg az ezt csinálja. Azért, tehát gyakorlatilag ez a játéknak a sztória. De most erre mit mondjak? Most már várom a halálomat, és ilyenkor ez a játék, az a játék nagyon jól meghalni, mert visszamész a barátaid közé, újraélesztenek. Nem vagyok egyedül. Úristen, akkor nem... Jaj, persze a madár. A madár, azt néha megkapom válba. Azt nem lehet kilőni a madarat, tehát az ilyen. Na nézd meg, ez rám vár. Enyém. Dur. Hellbomb. Dur. Megzenti. Érted, ez a halálom. Most el kell futnom. Elfutok. Reload, aztán valami lesz. Úristen. Hát ennyi lesz. Kapott a class. De ezt nem lehet túlélni, és a többiek pedig nem halnak meg, tehát ezt nem értem, hogy hogy csinálják. Én ott akárhova visszahoztak, köszönöm. Ott van az Incendiary shotim. Tehát ez Helldiver. Tehát ez tényleg a pokol. Tehát most gondolj vele, hogyha neked ezt kellene csinálni, mint katona. Besoroznak, és ez a feladatod. Ezt a játékot ezt így éled meg, csak a magad szórakoztatás kedvéért. Szerintem így érdekes, nagyon érdekes koncepció, tehát Jaj, de hogy ezt nem fogjuk ezt a mission match-et, itt vagyunk ebben a pokolba, itt harcolunk, van valami objective, itt meg kell csinálnunk, de a közelében nem vagyunk. Guys, are we... Guys, should we do the objective and extract? Ez maga a pokol, hát most mit csináljuk? Min van? Na min van? Sentry, le, föl, Sentry, Liberty Sentry, ennyit tudtam csinálni. Ott egy Sentry, aztán hát jó valameddig valaki csak lelő. Nem tudom, Uzim van shotim, nem, tehát most ez mi? Most ezzel mit csinálok? Van egy shotim. Na, most ahogy van csinálni, most nem fog harcolni, nem fog vele. És majd megint ránk küldnek egy Bile Titánt. Érted? Mi? Ki? Ja, a madár. Tehát ez tényleg maga a pokol. Tehát, ha ezt valaki elképzeli, hogy tényleg ez a katonai misszió, tehát tényleg ezt csináljátok. Tehát tényleg így fegyverekkel shotgunok, modern fegyverekkel. Mindjárt. Tehát ez maga a pokol. És hát csinálni kell, hát muszáj. És most mit csinálja a shotimmal? Most ezzel mit csinálja? Érted? Min van?
Dog, nem jó, a dog az nem rossz. De nem tudom levenni, mert már megesztek a bugorra. De ezt a játékot, ezt hogy gondolta a tervező? Ezt hogy élem túl? És akkor ott látjátok, hogy na hát mindjárt most lesz a játéknak, balra fent látjátok a 6-os számot, az azt jelenti, hogy még 6-szor lehet újra hívni a csapatból. És utána nem lehet újra hívni, csak 2 percenként. Tehát, ha lejár az a 6-os, akkor... És hogyha lejár, akkor nem megyünk vissza a bolygóra, akkor itt maradunk örökre. Na meglátjuk, mi lesz. És akkor nem mész, képzeld el, nem mész oda a családodhoz. Nem látod a gyerekeidet, nem látod a szüleidet, mert megdögöltél egy ilyen bogarakkal bolygón. Úristen! Level 6! Out of 10. Most ezen ugorjak a level 10-re, csak nézzem meg, hogy mi van. Hát a sávok ki fognak röhögni, tehát ott mit fogunk látni? Level 149, level 112, level 137, én meg level 22. És akkor a sávok majd... Are you sure? Mondjuk bábnak jó leszek. Tehát mi? Extract van? Nem. 2 objectünk van. Nuke, Nursery Chamber, és egyiket sem csináltuk meg. Elmegyek én egyről megcsinálom. Szarok mindenki, nem. Akkor meghalok, de bazdmeg megyek egyedül. Nem érek. Én most meg... Ez... Guys, we need to do the objective. Ha nem csináljuk az objective... That's what we do, right? Okay. Yeah, if you don't do objective, we don't go home. Trollkodok. Alright, let's do this, boys. Everybody, you guys are really good. Egy kis pet talk. Na, oda nem szabad beesni. Na. Akkor ami nagyon... Na. Ami nagyon nehéz ebben a játékban, hogy nem megmondták a youtuberek, hogy nem szabad a shiftet a futáshoz lenyomva tartani. És ez valóban így van. Csak nagyon idegesítően rászokni, hogy most megnyomtam a shiftet és magától megy. Ne! Na minden, ezt nehéz elmagyarázni. Van töltenyem? Van. Na, akkor gyertek, bazd meg. Incendiary shot itt. Szar. Get some. De kurva sok. Érted? Ez maga a pokol. Érted? Ide leküldenek. És közben meg mondjuk az elnökök meg míg te ezt csinálod, az elnökök francia étteremben vacsoráznak. Franciaországban. Míg te ezt csinálod. Úristen. Érdekes koncepció. Vagy kicsit olyan, hogy... Ja. Na jó. Most azért, hogyha meghaltam, akkor ott vagyok, a többiek vagyok. 2 guys, we have 2 more reinforcements. Hát itt vége lesz ennek az alatt. Ott van, oda kell mennünk, oda. Megint ott van az a szerencsétlen, a rohadt bogár, a rühellem. Az Incendiary megöli. Mindenhol a bogár. Úristen, ezt hogy Ammon? Itt fog ülni az Ammon, az meg. Mindenhol, ez tényleg maga a pokol. Egyébként beszokták mondani az időjárást is, hogy extrém hideg vagy extrém meleg. Most nem tudom, hogy melyik van egyáltalán, de van ilyen. Na nézzük. Outpost itt, az már valami, de az még csak egy minimális. Úristen, az semmit, itt tab. Hány percünk van még? Fönn 12 perc van csak a 2 objective. Okay, so did you find where we're gonna drill? Example, ez az nagyon fontos, az a zöld. Oh boys, ez mi? De hogy ezt a csapatot nem fogom megcsinálni? Ez megint rohadt bogár. Mi úgy kitartunk, de nem tudjuk megcsinálni mission. Tehát nem. Itt mindenki mondja, itt majd okoskodik, de... És nézd meg, ezekkel harcolsz. Ezt eltak, ez... Ez a játék, ez baromi jól megcsinálták. Hogy ez nem véletlen jött ki, és ez volt a terv, hogy átadják ennek a filmnek ezt a részét, ez az élményét, ezt te éled meg, szerintem ezt nagyon jól átadja, legalábbis nekem. Na, és azt akartam mondani, hogy a shiftet most nem lenyomatom, csak egyszer megnyomtam, és tök idegesítő, mert emlékezni kell, hogy újra lenyomni, hogyha végeztem a futással. Tehát ezt erre átszokni, és abba adni a shiftet, hogy újra tudjunk töltődni.
Jaj, level 6, azt meg level 6. Hogyha level 6 fél, akkor lemegyek level 10-be nektek, csak hogy... Csak hogy lássuk, ha meg megcsináljuk level 6-nak, lemegyek level 7-be. Na nézzük, hogy min van, valamin van. You're a fucking idiot, man. Hú! Azt adottam el, hogy képzeljétek el, nem hoztam magammal a lézert, az autókellen hoztam magammal, tehát el is dőlt a csapatom sorsa. Tehát nekem kellene hoznom a lézert. Tehát itt szépen lassan meg fogunk halni. Mind oda veszünk. Nézd meg! You are a fucking idiot. Yo, deployers. Oké, vissza kell hívnom ezt, figyelj! Föl, le, jobbra, balra, föl, és... Mi történt? Járunk? Wow. Welcome aboard, Helldiver. Oh, Now fuck. that you're here, the war What? is as good as won. What happened? That was as good as lost. Wow. Hát akkor sosem tudjuk meg, hogy mi... Brittany. What? What? I'm gonna turn it down. Yeah, I saw Why? your fault, man. That's how I said so. Okay, we can try it again. Yeah. Oké, most hozom a lézert. Better Istenem. behave. Nem, miért? Oké, jó, akkor nem mondom. Miért utálnak engem? Mert mindjárt meglátják, hogy Ja, mondjuk az, ja igen, azért, mert látják a levelemet, persze, hát ezért level... Ja nem, neki sem olyan magas, de 68-ra az... Actually, we're gonna do an ICBM. Okay. No, but real, what happened? We had 2 reinforcements left, and we had 8 minutes, and we didn't have one objective done. We basically lost, right? Yeah, none of us were sticking together, otherwise we would have just been Megint playing megyünk a for, pokolba. 10 more minutes and lose. Maga lesz a pokol megint. Ez, ami most történt, ezt álmodtuk. Eddig nem volt ez egy álom. Na nézzük, hogy ez meg már a valóság. Nem, mind a kettő lehet a valóság. This operation is no longer viable. We must redirect them. Mission coordinates locked. Nem akarom. Megint bogár lesz mindenhol. Engaging orbital thrusters. Is it a few? Már megint valamivel trollkodlak, hogy ez így nyomorék vagyok. Igen, level 22. Millennial level 22 az Gen Z level 8. Na, mi van? Na, a legfontosabb a lézer. De most kiválasztja, oké, a lézer legfontosabb, azzal kezdjük, basszeg, come on, ja. Orbital lézer, oké. Gardag, oké. Let's do lézer. És jó. És let's do HP. Okay, boys. More ammo. Nem, more HP vagy more ammo-t választottam. Ha viszont én már át kellett volna upgrade-elnem a Sentrymet, hogy kicsit jobb legyen, csak én nem tettem meg. De nem megvan rá a kredit. Az mi lesz? Maga lesz megint a pokol. Úristen. Nem akarom. Hova? Megint harcolni kell a bogarakkal, mert azt mondták. Ez az utasítás. Itt is van. Még le se jöttem. De igen, milyen jól megcsinálták már ezt a játékot, nem? We'll start at Okay, Gardos, first things first. and then at the main objective right there, Annyira and then curve around. Laser And if we cannon. have time, we'll hit that optional and then go to extraction. Takarodj innen, kérlek. Már jönnek is, mint egy ilyen csata. Gardag. Ja, Gardag, köszi, megvan az már lő. Milyen impact? Ez maga a pokol. Na,
És így halnak meg a katonák. Amíg a missziónak vége nincsen. Eddig 4 katona halt meg ebben a misszióban. 4 katona, és így. Hogy leküldik harcolni a bokrak közé. Úristen, mit? Nem fog a lézer. És akkor azon futni lehet. Most kéne a lézerem. Oda reinforcinget kit? Csak nem engem. Engem. De miért? Mi közön van nekem ehhez? Oké, lézer. Ha meg is halok, nincs, nem baj. Le, föl, jobbra, balra. Sentry, itt van a kezemben a Sentry, el nem engedem. Gondolj bele, hogy ez az egy életed van. Egy ember vagy a földről, beleküldtek a katonaságba, és ezt kell túlélned. És meglátjuk, hogy én most, Karsi Gyuri, ezt túlélem-e. Vagy a csatázata leszek, és ez vár rám, Sentry! Mit tudok tenni? A lézerem már nincsen. A Sentry a szerencsém van lehozza valamennyire. De itt jönnek. Ja. Lehet, hogy meg kell vennem azt az ábor, illetve a Sentrynek több golyója van, vagy magasabb élete. Nem tudom melyiket vegyem meg, hogy több golyója legyen a Sentrynek, vagy magasabb HP-je. Talán... Úr, mik jön? Milyen bogarak? Milyen bogarak jönnek itt? Laser time. Nincs... XX! Ezt tudom, hogy fejét kell lőni. Megint nézd meg, annak megtalál a lábát. Minden... Yo. Na mi van, bazzeg? What's up, boys? Checking in? What's up? How you guys doing? Okay, let's do it. Who wants to lead? Nekem valaki kell, hogy vezessen most ebbe a játékba. Somebody lead the way. Én nem akarom vezetni. Nem akarok gondolkodni. Raise the flag. Orange, can you lead the way? Yeah. Okay, lead the way, we follow you. Okay, let's do objective. Na nézzük, akkor kövess. Nekem kell most egy leader, én nem akarok gondolkodni, hogy... mi? Megint jön a bogár. Mi van? Ilyen van, le, föl, hopp, ledobta a csávó, nekem nem kell. Mit kapnak meg egy másik szeret? És gondolj, hogy ezt csinálod. Ha ezt túlnél, akkor hazamész, hanem akkor itt halsz meg, így. Ha ezt így valaki így beleéli magát ebbe a játékban, ez nagyon érdekes szerintem. Tehát tényleg beéled magad, hogy ez van. És ezt kell csinálnod, ez a misszió, és addig, amíg az objective meg nincs, addig ez van. Holy fuck. Bye, titán, basszeg! Na, orbital, oké. Laser! Le, föl, le! Bye. Damn. Grab my backpack. És ott a lézerem. Engem meg is öl, de ott a lézerem. Szart úgy megölt a bájtitán. Úristen, mi lesz ennek a vége? Ugye, megint egy bogár. Azt most elveszettem mindenemet, tehát minden amit lehívtam, az ugye oda veszett, mert meghaltam. Most vissza tudják venni felmenni, hát az... Megint, úristen, mik jönnek itt? Ez tényleg a pop volt. Ez tényleg maga a pop volt. Így végezni. Így élsz vagy halsz. Hát ez a pop volt. Na, itt akarom mondani, hogy mennyi idegesíti a reload, most nem reloadolhatok. Mert akkor látjátok, hogy félt áram. What's the objective? Lead the way. Do you feel me? Lead the objective, please. Just defend the flag. Okay, yeah, gotcha. Stand on my bed. Bend your eyes in my... Sentry time. Le föl. Bend for the... Sentry time. Give me some ass.
Sentry time vagy nem Sentry time? Hát... Én azt mondom Sentry time. Kurva jó Sentry time. What was that? Úristen, most vissza... És így fog meghalni, megpróbáltam visszaidni a társaimat, és nem tudtam. És így végeztem. És akkor jön a következő családból, mondjuk az öcsém. Na, Péter, ez neked szó. Ez a te sorsod a bogarakkal. Behívott a magyar állam. Itt rögtön lejött egy bájtitánba, minden nélkül. De kaptál egy jósodét cserébe. Peti, ez a te sorsod, ez neked most. Jön a... Úristen, és nem is a bájtitán, az a kis szar fog megenni. Na mi lesz veled, Peti? Peti még bírja. Úristen. Mondjuk a soti az tényleg jó, amit adtak. Csak a bájtitán nem jön el. Minden egyes másodperc ugye arany. Oh, hell. Takarodj innen, te kis szar. Nem. Reloadoltam, pedig félig tele volt a tár, és ilyenkor előszítem a tárat. Úristen. Max empty. De agyon lőtte. De ezt nem lehet csinálni. Raising flag. Úristen, meg te nem... Peti, ez te vagy? Mit csinálsz? Lövöd a bogarakat, hogy ne dökölj meg, hogy ne hajj meg, bocsánat. Yo, stop doing that shit, man. You're gonna kill us. Mi van? Semmi. Peti, nincs semmi. Van a sotid. Meg egy támad, az reg. Bye, Peti. Oh my god, man. What was that? Ki legyen a következő? Legyen a következő mondjuk a Marci. Na Marci, ezt te vagy? Így végzett el? Hogy végzett a bogarakkal? Ledobtak. Mit van? Nincs semmi. Van egy jó shotid. Van egy jó shotid. Dive in honor, Marci. Az objective sehol, persze. Do you like the chase of freedom? Azt azért érzitek, ez... Úristen, hányan vagyunk? Ketten vagyunk csak itt? Ennyi volt? Rock really left, man. Hey, is it only the two of us? What? Sorry? How many people is here? Or are here? Is it just you and me? Sending out an SOS! The other guy left. Oh, okay. He's a pussy. He's what? He's a fucking pussy, man. Yeah. Ennyi kész, itt fog meghalni. Marci, ezt te vagy, gyere! Oh shit. A társad elárultam. Kihívta az opciót, hogy itt hagy titeket. Van egy olyan kártya mindenkinél, hogy ha hazakerülsz élve, de a másik kettőt itt hagyod meghalni. Kihúzzád ezt a kártyát? Itt vagy, ledobnak a bogarakkal, 4 embert, 3-4 embert. És mindenki zsebében van egy kártya, hogyha kihúzod, élve mész haza. Viszont az összes többi ott marad meghalni. Kihúzod ezt a kártyát? Tehát kihúzhatom ezt a kártyát. Hogy én most túlélem, és a többieket itt hagyom. De mindenkinél van egy ilyen kártya. De ezt hogy gondolták? Ezt hogy gondolta a készítő? Na, futok ellenkező irányba, Sentry, jó? De ennek semmi értelme, tehát nem haladunk egyről a kettőre, tehát itt futunk a bogarak elől. Careful, dog. Tehát ennek semmi értelme. Tehát OP-ben vannak a bogarak. De Marci, ez te vagy. Mi lesz veled? A Sentryt azt használtad, az jó, az okos. Vigyázz, hogy izé nehogy megöljön. Ne, mi? Ki? Jó. Objective, boys. Hogy lesz ebben objective? Let's go. Objective. De most már csak ketten vagyunk. Van ennek értelme?
Hey, is... I follow your lead. I follow your lead. I follow your lead. Okay. Azt mondja. Requesting advanced weaponry. Azt mondta, hogy he follows my Wait, lead. wait, Oké. wait. Na. De hagyjad már, menjünk az objective felé. Let's go, just leave the bugs behind. Na. Fussunk észtelen az objective felé. Menjünk ahol az objective van. Hol az objective? Itt az objective. Itt, amit kell csinálni, azt fogom csinálni. Nem tudom, mit kell csinálni, azt fogom csinálni. Ez... mit csinálsz? Van Sentrim. Van lézer, gardog le, föl. Azt mondta, hogy he follows my lead, akkor most relax. De... Ugye az nem fog jönni jó. Nekem kell ez a ez a gard. Ez mi? Ez most mi? Most ezt miért küldték ránk? Yeah, come on. Jó, hát most érted? Reinforce. Mi értelme van ennek, bazzeg? Ennek mi értelme? Van egy shotgunom, tehát Marci, tehát ez te vagy? Túléled? Vagy hogy végzed? Mi lesz a sorsod, Marci? Ajaj. Mondták, hogy jó az a shot itt, de mennyire jó? A bogár ott van a legjobb futni ez a bogár elől. Futni. És valahogy felzárkozni a többiekhez. Lesz még itt bogár? De ez maga a pokol. Tehát ez tényleg a pokol. Úristen. Marci, lézer? Van lézer? Nem? Kicsit úgy érzem, hogy elvesztegetem, de... You know, once annyira értékes, olyan ez a lézer ezen a noob szinten, mint mi. Mindenkinek kell legyen ilyen lézer a különböző cooldownok miatt. Érted? A fejét kell lőni, nem a potrohát. Nem a potrohát. Tudom, én is azt hittem, a fejét. Jó, de... Tehát, érted? Tehát most oké. Azt mondta, hogy follow me, oké. Oda megyek a miss objective-ba, menjünk, oda megyek, ott az objective. Igen, oda megyünk, pontosan. Nézd meg, hogy a gardok lő helyettem. Miért? A fejét kell lőd a fejét. Get out of there, got the napalm. Back up, just run back. Run back. Okay. Napalm's going. Hey, we're getting two players. Hi boys, we need some help. Thanks for coming. Thank you boys. Jött két új srác, most így nagyon izgalmas lehet, nem tudjuk, hogy mit hoznak. De jó lenne, hogyha maradnának. Ugye ez nem fog jönni. Nem. Tehát minden csapatban kell egy líder. Én nem vagyok líder, mert nincs meghozni, tehát nem tudom, mit kell csinálni. Nem tudom, tehát én még nem vagyok, tehát nem vagyok azon a szinten. És itt minden csapatban kell egy. És ha nincs lídered, akkor nem mennek sehova, és most úgy tűnik, hogy nincs senkinek líderne, és ha én már megpróbálok líder lenni, akkor jó, akkor megpróbálok jelenni lead. Okay. Akkor legfeljebb a lead. Nem vagyok egy túl jó lead, de nem baj. Megyünk az objective felé, ez kész. Nem foglalkozunk semmi mással. Megpróbálom túlélni, ott az objective, mindjárt ott vagyok, akármi is van ott. What are we doing now? Objective. Let's do objective, boys, come on. Itt nem tudom, hogy mit itt vagyok. Itt nem tudom, race flag. Igen, race. Igen. Ott megy fel az a race flag. Ez az első objective. Ide vezettem a csapatomat. Beszorok már csak, hogy túléled. Jelbe térülsz vissza a földre. Nem. Az jött eszembe, hogyha... Úristen. Még az épesítvái
osztálytársam közül, hogy mondják helyesen? Marci, Zoli, Dani, vagy Zoli, Dani, Marci, vagy Dani, Marci, Zoli. Tehát melyik a helyes megfelelő? A Marci, Dani, Zolira. Tehát hogy van ez? Oké. Nem tudom, oké. Alright boys, objective. Nincs, nem, oké, hát nincs megint áram, arra jó. I'm gonna see if I can get the CF cam online real quick. Over there. Oké. Pont erre van időnk, hogy fölvegye a CR kanonját. Marci, te még eddig túléltél. Oké. Lehívjam? Lehívom. Aztán, hogyha kell, akkor dobom. Ha nem kell, akkor... Hogy állunk? Lehet, hogy el. Nem baj, legalább ketyeg az idő. Okay, let's do the other flag, boys. Good job. Az arra van. Arra kell menni. Ha nézed, és akkor így tudod futni, hogy a shiftet csak elnyom egyszer. És fú, és nehezen mozgunk, tehát ez a mobility ez nagyon szar, mert ebbe az időben megyünk. Szerintem baromi jól át egy ez a játék. Ugye alapból sokkal gyorsabban mi a karakter, de mivel van most ez a szél, ez a sandstorm, a visibility, illetve a mobility az lelassul. Úristen, megint bogarak. Na Marci, túléljük? Van jó shotgunod. Hogy áll a kardogod, Marci? Meg kell nézni. Nézzük meg. Nincs. Ó, viszont van lézer. Hú, Marci. De tudod, hogy a lézer mit jelent? A lézer az azt jelenti, Marci, te belehalsz. De hősi halál halsz. Nem tudom, hogy ezt vigasztal le, de te most valószínűleg hősi halál fogsz halni a lézert, ahogy eldobod. Lézer? Nem, még soti. Nem, még... Nem. Ok, még jó. Reload! Na, hát reload, passz meg. Ja, nincs ammóm. Aj, szopac. Laser time. Laser. Le, föl. Biztos laser time. Lejön vagy nem jön. Nem jön le. Jó, akkor nem. Supply. Le, föl. Okay, boys, one sec, boys, I need to resupply. Nem mehet, abban a lézerben nem mehet bele, mert megöl. Na Marci, hogy állunk? Úristen, takarodjuk innen valamó? Igen, a reload megvan. Valaki lehozta, úristen! Good job, man. Good job. Valaki lehozta. Oké. Hú, Marci, ez túlélet, bazd meg. Az hatalmas. De menjünk. Úristen. Lézer? Van? Le, föl, Hogy állunk? Allied Destroyer Living... Micsoda? Valaki lelépett a közülünk? Nem lesz meg az a mission. Nem kell a lézer. Úristen! Ez maga a pokol. Gondolj bele, ezt kéne csinálnotok egy arénába. Milyen lenne, ha mondjuk valakinek ez a szórakozás? Mondjuk mint a gladiátor, aki a modern hogy ilyen arénában vagy, mint a Las Vegasban az a Sphere. És titeket így néznek. Hát de vajon túlélik-e? The entertainment, reality show, ha úgy tetszik. Marci, you next. Hát nem élted túl, Marci, sajnálom. Sajnálom. Ha túlélted van, akkor ugye $10 millió, hát nem jött össze. Milyen a következő? Legyen a következő Englerné. Na, Englerné, hogy alkul? Igen. Nőket is, igen.
Meglátjuk engedni. Nem, most mi? Az azt nem tűnik meg se a level 6-ot. Nem sőt meg. Ennyi. Itt haltunk meg minden. We're done, right? I don't know. Just wait. Kicsit húzottam őket, de szerintem mind meghaltunk, amit oda. Guess not. Most engem dob újra, nem voltam még ilyen helyzetben. Most mit tudok én ezzel mit tudok én csinálni? Na nézzük, reinf, oké, föl. Ja nem, ez nem én vagyok. Spektátorok, jó? Mi lesz ennek a vége? Nem lesz meg ez a mission szerintem. Jövök. Raise flag of super. Van lézerem, gardok. Egyébként a halálom ez a nyilazlás. Külön ezért vettem $35 egy olyan mechanikus keyboardot. Külön kifejezetten ezért a játékért. Ezzel a játék már eddig $100 raktam bele. De hát ez ilyen. Na van egy gardogom, az egy kicsit több, ennél a level egy kicsit több, mint a semmi. Legalább nagyon... De mi van még? Hol a mission basszeg? Boys, let's go. Helyen nem érek meg. Let's do objective, let's go objective. Csak ne lennének, minek rude, ne lennének faragat, nem kell izének lenni, nem kell, nem. Ez a jobb, talán az Amerikában senki nem rude. Európában az még divatos rude-nak lenni, miért? Nem kell. És ezt hogy gondolták? Az anyád. Stem up, reload. Reloadoltam? Valaki ha megöli nekem, akkor megköszönöm, ha nem, akkor ez ki volt? Meglerni. Megérdemelte, bassz meg. Hogy így végezze. Bocsánat, nem szabad egyet mondanom. Nézzük meg mondjuk Hitlert. Hey! A barátaik helyett inkább gonosz embereket rakunk ilyen pozícióba. Hogy tetszik? Na, Hitler. Következő Hitler. Hogy végzi Hitler? Hát így, hogy gyakorlatilag megfullad a bolygón. Nem tér vissza soha. De ez még englerni. Ja nem, hát ő már meghalt, igen. Gyere, nincs új ember. Hogy fog innen kijönni? Ez, mondjuk ez nem egy bot, tehát én... Lehív egy Walkert, az jaj. Az ilyen lépegető. Hogy fogjuk ezt megcsinálni? Egyelőre nem csináljuk meg. Egyelőre engem csak legközelebb 1 perc 22 másodperc adó visszajönni, azt jelenti, hogy elasztáltuk az összes visszabjárt lehetőséget, túl sokszor haltunk meg. És mit tudok erről? Most csináljam azt, amit az a másik csaj csinált. Ezért tett tuningolt rakétavetőt. Na és gondoltam, ez meg egy másik ember, ez vittem Békefi. Minden nem akarsz, csak hogy belegondol az ember, hogy tényleg ez harcol, ez nagyon kegyetlen. Area secured, az... Jó, de még mindig nincs meg az objective, tehát ugye ott a raise the flag of the first. Good job man, raise the flag! Meg kiadtam neki, hogy... most azt mondom, hogy kiadom neki az utasítást. Good job. Yep, you're... Raise the flag when you can. Tudom, egy bitch vagyok. Reinforce, még 15 másod, de nem is akarom visszahívni, minek, hogy meghalljak. Ezért hívom, na kinek legyen az a sorsa? A következő. Legyen Stalin. Nem tetszik ez a névpárosítás. Ez lehet bármelyik ilyen katona sorsa ebben a harcban. Bárki. Nem kell itt izélni.
Ez én leszek? Jaj, ne, én nem akarok vissza ebbe a pokolba. Hát pedig jönnöm kell. Pedig nem akartam, de lehívtak. Na, mi lesz? Ki lesz ez? Ki legyen ez? Polgár Bálint? Hát nem, lényegtelen, tessék. Meddig bírja az ember. Szerencsére van az a lépegetőnk, az nagyon jó. Természetesen... ez mekkora nagy segítség, egyébként ez hihetetlen. Tehát oda kell fölmennünk, bármi van. Én engem most csak az ha beledöglök, akkor csak az objektívet csinálom. Jaj, az meg rám lépett. Jaj, így halok meg. Én is hibás vagyok, meg ő is. Ennyi volt. Mission failed. Nem csináltam meg a level 6-ot. Hát így akkor, ahogy ígértem, level 10-re beugrunk, azt megnézzük, hogy mi van. Nem lett meg a level 6. Mission failed. Meg a level 5-öt megcsináltam, level 6 nem ment. Nem lett meg az objective. Kapok érte valamit? Semmit, mi? Rubelt azt kapsz. Ezért a családok kap egy kis rubelt érte. Meg egy kis elismerést. Egy kis pénzt. Kaja egyet. Mission failed. Na, level 10. Leugrunk, megnézzük, kíváncsiak én is. Berakom a szentrigálomat. Már csak az is kíváncsi, ha enged egyébként, na várjál? Nézzük meg. Extreme. Ja, szuper, ja. Enged? Nem enged. Csak a 6-osnál írja azt, hogy quick play. Nem enged, hogy betorolkodjak a 10-essel. Tehát ugye ez le van zárva. Le van zárva, és nem csináltam a 6-ost. The enemy has launched a surprise attack on one of our planets. It needs our aid. The hour of our next victory rapidly approaches.